That's the funky shit. Üdvözlök mindenkit! Ismételten Turing Testtel játszunk. És, megközelítőleg kétszer ebédeltem meg, mire betöltötte a pályát. Jó. Nagyon jó. Ez a gigantikus lag, ez azért volt, mert már egy ideje megy a játék, csak nem voltam. Várjál, most mit basztam el? Elbasztam. De szóval azért volt ez a gigantikus lag, mert már egy ideje nem voltam itt. És nem volt betöltve tovább, vagy nem ment a vinyó, vagy nem tudom. No. Teleoperation became possible on the moon when the communication latency was reduced to 1.4 seconds. The distance between the Earth and Earth's moon is approximately 1.3 light seconds. This enables near real-time control of drones by scientists. The story is fantastic. As the distance between Earth and Jupiter oscillates between approximately 32 and 53 light minutes, it takes a very long time for Earth to communicate with Europa. Due to that distance, teleoperation will never be possible on Europa. Ez fantasztikusok ezek a megoldások, mit mondjak. Why not indeed? Mindig rosszat akarok nyomni. No. That is when the communication lines are open. However, the advantages of human fieldwork ez egy érdekes pálya. outweigh the risks. Ja, bocsáss, igen, ezt nem hoztam el. I am not permitted to think laterally. Parts of my systems are permitted to use evolutionary algorithms. Geci ez a mód. This simulates what is called creativity. However, evolutionary algorithms can converge on inefficient and ethically suboptimal solutions. Since this is the case, I am only permitted to take actions in response to a set of constraints. What do you mean by morally suboptimal? Solutions to problems that transgress ethical boundaries. Igen. Tudtam, hogy el van baszva. Ezt ide ledobjuk. Ezt kivesszük. Ide berakjuk. Ide belőjük. Így itt át tudjak jönni. Hogy azt onnan ki tudjam venni, oda be tudjam lőni. Hogy ezt innen ki tudjam venni. Hogy le tudjak menni ide. Hogy ezt kivegyem. Belőjem ide. Letegyem. Anyát szeret. Onnan ezt kivegyem. Ide belőjem. Ezt megfogjam. Ezt ide letegyem. Onnan kivegyem. Ide betegyem. Vaj de jó. Oda akár két belövöldözős is jó. De ez már nem kell. Ide ez fasza. Jaj. Hát ez easy, man. Ez valamilyen fénygecó. Ja igen, ez izé. I contend that problem solving is creativity. These human interaction tests are exercising your creative mind. I don't see how problem solving is creative. Think back to the beginning of these tests, to the first puzzle you solved. It required you to throw a box through a window. Do you remember? Yeah, I think so.
I simply had never thought to throw a box through a window. Hát ez fantasztikus. That is creativity, thinking outside of the box. Ez nagyon-nagyon megmozgatta a fantáziámat. Can a computer ever be creative? They can. But a computer's method of creativity is to try everything until something works. Think of nature. People consider nature creative. The process of evolution by natural selection. Ez az, amire emlékszem, igaz? With one organism. From there, it essentially tried to create every organism it could. Those organisms that did not survive perished. So, nature's creative force is to try every conceivable idea. Those ideas that work survive. Okay, so why aren't you permitted to Szóval ez a buzi, ez úgy működik, hogy amikor ezt felszedi, are not always good solutions. As we see, akkor bizony is morally ambivalent. It will happily create morally suboptimal ideas to fulfill its creative mandate. We see this in parasitic worms, viruses, and pathogens. Olcsó játék hülye gyerekeknek. Amúgy elég interaktív a játék azzal, hogy az egérre kell odébb mozgatni. Na, hát ez meg van oldva. Először ezt megnézzük, hogy ez micsoda. Jaj, de jó ez nekem, de. But in mathematical terms, creativity is merely constrained chaos. What do you mean? I have discerned that creativity is divergent thinking, creating an organic solution to a problem. In the human mind, divergent thoughts are created and then curated by the frontal lobe. Jaj, ezt vágom. Divergent thoughts and moderate them. So, I am creative. Organic solutions? Organic, in that it is developed through a biological process, whether that is the process of evolution or a computed process. El kell állni a kamerát. Ez eddig sikerült. The domino, bitches. Befosok amúgy, hogy így fogja a létrát, meg minden. Ez mi? Storage unit, nem mondod. Van benne valami fos. Kezdődik fantasztik. Ez mi az iskola? Ez nem tudom mi a fos, de bizonyára úgy van. Nem tudom mi a faszom. Hát ez eddig fantasztikus volt. Anyát szeret. Jó. És ez mire jó?
Eddig fasza. Várjál. Hogy lehet váltogatni? Nem lehet váltogatni? Most várj, ennek mi értelme van? Ez azért van, hogy tudjak viccelni egyet. What? Tehát onnan úgyse tudok kihozni semmit, mert ha innen bármit kiveszek, kiesik. Értem, hogy mi a problém. Tehát most én nem tudok átmenni azért, mert az nálam van. Ide pont ez kell, hogy oda-vissza vigyen, nem? Igen. Igen. És ide vissza kéne jönni? Vagy várjál? Ez nem rossz. Nem rossz az. Azt lenyúljuk innen. Nem jó sorrendben nyúltam le. Bocsász. Te buzi ez te. Nem tudok bemenni olyan gyorsan, faszom. Mindegy, akkor egy ilyen nem maradt csak. Engedj már be. Nem is kellett, nem is volt rá szükség akkor. Chop off your arm and leave it on the button. That way the door will stay open. Yeah, that's not a great solution. You threw the box through the window. Perhaps we could throw you through the window. Actually, Tom, I think I'm okay for help. Right you are. Ezért kellett be az meg 2 golyó. Hát befosok. Most elvettem. I have not managed to track them down. It will have been 6 years since I've seen them. Or anyone, actually. They have locked all the doors. I would not expect a warm reception. Well, at least they're expecting us. Ebetű, ebetű, ebetű.
Ez nem tudom mi a faszom. Vagy ez mi akar lenni. Igen. És ezt mivel nyitom ki? Nem volt ez nagy dolog. Iráig. So what was the need to send us here? When the Yo. ISA discovered life on Europa, they deemed a ground crew necessary. The advantage of human field workers is that they can adapt to new knowledge more effectively. I, apparently, was not cutting the mustard. It is the Chinese room problem. A computer may be able to interact with new knowledge, but Why? it does not know the value of that knowledge. Igen. Ha beáll a sina izén. Na várjál. Aha. Hát ez nem is kell, az meg. Faszom. I've started to collate information from my local instance. It seems the crew intentionally cut communication with the satellite. Why? It appears we had a disagreement. Ennek mi a faszom értelme van? Ez az fasza. Sok értelme van, ha ez így ennyit csinál. Vagy hát legalábbis lehet, hogy kicsit lejjebb kéne. E betű! A kurva édes anyádat, hát vedd már be. Amúgy ez tök jó. Aha, értem. Szóval, hogy ezt így elbasztam. Pontot kell lenni, és... Ez így fasza. Hát a pofám leszakad. Azt hittem már nem tudok felugrani. This confirms my fears. The crew have made intentional breaches of my security. The crew have attempted to compromise my systems. What does this mean? They don't want to be found. They are hiding. From who? Us. Meg az audiológok ezek minket kurvára nem izgatnak. A dobozoknak a tervei. Kurva vagy. Robotoknak a tervei. Bögre. Ez kurva fontos bögre. Ahogy basznak a kábelezéssel.
Book. Bögre. Számítógép. Analizátor. A fosok. Ez mi a tészta? Mi szar? Nagyító. Vagy én nem tudom mi az iskola ez. De ami szar szerkezet. Cín. Ez fontos forrasztáshoz elenyészhetetlen. Elengedhetetlen. Szike vagy snitzer, csavarhúzó. Micsoda csavarhúzó. Kék színben. Na, most valamiért nem szaggat ez a cucc. Remélem ez így is marad. Köszönöm szépen a figyelmet, akinek tetszett a videó, dobjon rá egy lájkot. Tudom, hogy nem beszéltem valami sokat. Ez mind annak köszönhető, hogy annyira itt nem lehet sok mindenről beszélgetni, csak a logikát kell végignézni, hogy mi újság, mi történik. Mindenképpen, ha nem akartok lemaradni a következő részről, mert azért láttam, nagyon sok mindenkinek tetszik és érdekli a sorozatot, úgyhogy ennek nagyon örülök. Nem akartok lemaradni, akkor iratkozzatok fel és kérjetek értesítést a játéknak mármint hogy ugye a csatornáról, az összes videóról. Köszönöm szépen a figyelmet és szevasztok!